Hoppá, nekem miért rajtol? És Pavlovics? Azt nézd, Pavlovics bent van Nagy Zsolt mellett, és megpróbálja megelőzni, ugye, hogyha megkapják a versenyzők a fehér zászlót, utána már nem lesz sárga. Tehát ha ebben a körben nem lesz baleset, akkor ez volt az előtte az utolsó sárga zászló szakaszunk, és hogyha nem lesz baleset, akkor Eke nagy valószínűséggel megnyeri a versenyt. Azért ilyen sem volt még. Pavlovics pedig a második. Pavlovics a második, megkapják a fehér zászlót a versenyzők. Az utolsó kör következik. Eke vajon meg tudja szerezni a győzelmet? Pavlovics jön. És Pavlovics nem fogják tudni utolérni. Eke fogja nyerni a futamot. Eke fogja nyerni a futamot. Eke Dávid alias Foxy. Teljesen megérdemelted. Első futam győzelem. Ebben a pillanatban Eke megnyeri a futamot. Juhé!